Szalagfüggöny felszerelési módja kétféle lehet. Közvetlen a mennyezetre, vagy szemből a szemöldökre konzolokkal. Ez a felszerelési mód eltérhet az ablak környezete miatt. A videóban mennyezetig mérünk. Szalagfüggöny felmérése két méretből áll, egy szélességi és egy magassági méretből. Az első méret a szélességi méret, a leolvasott méret 163,7 cm. Ehhez adunk hozzá jobbról és balról 10 cm legalább. Utána következik a magassági méret, a leolvasott méret 154 cm. Ebből egy picit elveszünk legalább 1 cm, hogy ne lógjon le a párkányig. Utána megmérjük a másik magasságot. A másik magasságnál a leolvasott méret 247,5 cm. Ebből elveszünk 2,5 cm, hogy ne érjen le a burkolatig. Ha meg vagyunk a magassági méréssel, akkor megmérjük az osztását a szalagfüggönynek, hogy hova kerüljön. A szélességi mérésnél ne felejtsük hozzáadni a plusz 10 cm-t. A leolvasott méret 106 cm. A szalagfüggönyünk teljes szélessége 184 cm. Megrendeléskor külön-külön kell megadni a jobb és a baloldali rész szélességi és magassági méretét is. Bal oldalt 106 cm széles, 245 cm magas. Jobb oldali rész 78 cm széles, 154 cm magas. Köszönöm a Kreatív Mester Kft. Nevében, hogy megnézted tájékoztató videónkat.